Jó estét kívánok, köszöntöm a Hajdúböszörményi Városi Televízió nézőit. Beszélgetésünk során a mai napon a koronavírus járvány kapcsán kérdezem dr. Kis Gabriella tüdőgyógyász szakorvost. A koronavírusok tulajdonképp több alfaját ismeri ma már az orvostársadalom, azonban ez az új, a COVID-19, ez merőben más. Miben is különbözik tulajdonképp? Hogyan is lehet őket külön választani? Tehát sok vélemény hallunk arról, hogy a koronavírusok azok már nagyon régóta velünk élnek, ebben van tényleg igazság is, hiszen ezeknek bizonyos alfajai már több évtizede beazonosításra kerültek, és velünk élő kórokozók. A COVID-19-ettel számítva az eddig ismert koronavírusok közül 6 volt képes arra, hogy embert is megbetegítsen. Ebből 4 enyhébb tüneteket tudott okozni, és 2 volt az, ami súlyosabbat is. Viszont a COVID-hoz, COVID-19-es hasonló világméretű járványokat, pandémiát nem tudott okozni. Most pedig ugye a kérdés második része, hogy ez mennyiben más, mint a eddig ismert koronavírusok. Tehát ez is ugyanebbe a csoportba tartozik, viszont ez egy ilyen genetikai variáns, genetikájában megváltozott, egy ilyen mutáns altípusról van szó. És hát amit tapasztalunk is, hogy mind a terjedésében, mind a virulenciájában, tehát a megbetegítő képességében, mind pedig az által okozott szövődményekben egy lényegesen agresszívebb és kiszámíthatatlanabb kórokozó. És most ugye ez a 21. századnak az egyik legnagyobb kihívását okozza, hogy világméretű járvány pandémiára volt képes. Úgy tudjuk, hogy a vírusok ellen nincs hatékony gyógymód. Mégis mi az, amit erről már most tudunk, erről az új típusú koronavírusról, mi ennek a sajátossága? Igen, tehát hogy szinte szállóigévé vált már ez, hogy vírus ellen nincs orvosság, ezt gyakran mondjuk is a házi orvosi rendelőkben is nagyon sokszor elhangzik, hiszen a légúti infekcióknak egy olyan 80%-a valóban vírus által okozott, és erre ugye tudjuk, hogy az antibiotikumok sem megfelelőek, hiszen ezek a baktériumokat tudják megölni, kezelni. A vírusokkal az a gond, és ezt szerintem sokan nem tudják, hogy önálló életre nem képesek, tehát amikor megtámadnak egy gazdaszervezetet, akkor képesek behatolni az adott egyén sejtjeibe, tehát a sejten belül jutnak be, ott fogják aztán uralmuk alá vonni az adott gazdasejtet, a saját energiájának a felhasználásával képesek szaporodásra, és gyakorlatilag a sejtenek a energiatartalékait felélve ők sokszorosan megszaporodnak sejten belül, majd aztán egy gyulladást provokálva maga a gazda sejt az szétesik, tehát gyakorlatilag meghal, és a benne levő vírusok már sokszorozódva jutnak ki, és keresik az újabb gazda sejtet, ahova ismét befészkelhetik magukat. Most a terápia, pont ez az, ami a terápiának a nehézsége, hogy úgy megölni egy vírust, hogy közben az emberi testnek a sejtjében belül van, úgy megölni, hogy magát a sejtet meg intaktan, sértetlenül hagyjuk, és csak tisztán csak a vírusra hassunk, ez szinte egyszerűen lehetetlen, tehát mind a mai napig nincs olyan fegyver a kezünkben, amivel ez megoldható lenne. Azért a televíziós adásokból is lehet hallani vírus elleni gyógyszerekre, ez a remdesivir, meg favipiravir nevű gyógyszereket, ezt a híradásokból is hallhatjuk. Ezek sem képesek arra, hogy megöljék a vírusokat. Ezek az újabb készítmények a sejten belüli szaporodását próbálják bizonyos támadásponton vagy bizonyos helyeken akadályozni ezeknek a vírusoknak. Már ennek is nagyon örülünk, mert halljuk, hogy azért az intenzív osztályokon, hogy ezekkel is elég jó eredményeket tudnak elérni, és a kezelés a lélegeztetett betegeknek az időtartama, illetve a felépüléséhez mindenképpen hozzájárulnak. Szóval ez okozza a nagy problémát a vírusok esetében. Nézzük a tüneteket. Ez köztudott, hogy
tulajdonképpen az enyhítől az egész súlyos lefolyású betegségekig nagyon széles a skálája, illetve a spektruma a betegeknek. Igen, hogy azért is mondtam, hogy kiszámíthatatlan. Tehát az, hogy egy adott szervezet hogy fog rá reagálni, ezt nyilván vannak a veszélyeztetett betegek, majd erről később beszélek, akiknél azért százalékosan nagyobb arányban jönnek a erőteljesebb tünetek. Ezt el lehet mondani, igen, hogy enyhétől egészen a halállal végződő súlyos esetek is előfordulnak. Olyasmi, mint egy gépfegyver, csak nem golyókat szór, hanem vírusokat. Vannak olyan betegek, akiket, vagy egyének, akiket kikerül, nem talál el. Van olyan, akinek sérülést okoz, van, akinek pedig ugye olyan súlyos sérülést, hogy belehal. Tehát összességében el lehet mondani, hogy a tünetek 80%-ban a betegek tünetmentesek. A maradék 20% az, aki tüneteket okoz, azon belül pedig egy olyan 4-5%, ami intézeti ellátást és intenzív osztályos ellátást igényel. Most a leggyakoribb tünetek, az szerintem nagyjából a lakosság tisztában van vele, azt úgy három csoportba sorolnám. Az első, mint hogy a elsődleges behatolás, ugye a légzőrendszer, tehát a leggyakoribbak a légzőszervi panaszok, magas lázzal, száraz köhögéssel, hát súlyosabb esetben már nehéz légzéssel is járnak. A második tünet az viszonylag egy érdekesebb vagy szokatlanabb tünet, amikor az ízérzésnek, illetve a szaglásnak az elvesztése következik be. Ez lehet szólóban is, vagy más tünetekkel, akár a légzőszervi tünetekkel vegyülve. Itt arról van szó, hogy ez a vírus nem csak a légzőrendszert tudja megtámadni, hanem direktben az idegrendszert is, és akkor ezeket az idegrostokat, idegpályákat, ami a szaglóideg meg a ízérzésnek az idegpályája, direkt károsítja. Úgyhogy ez elég gyakori tünet. A harmadik ugye nem csak légzéssel, hanem azáltal is bekerülhet a szervezetbe a vírus, hogy lenyeli a beteg. És így aztán gastrointestinális, tehát gyomorbélrendszeri tünetek jelentkeznek. Hát ennek megfelelő hányinger, hasmenés, puffadás, görcsök, hasi fájdalom, tehát ez a harmadik nagy csoport. Ahogy a súlyosságban haladunk előre, tehát az intézménybe bekerülő betegek egy nagy része, különösen akik az intenzív osztályra kerülnek, ott gyakorlatilag nem csak ez a három terület érintett, hanem sok szervi elégtelenség jön létre. Tehát tudni kell, hogy ez a vírus, illetve az általa okozott immunreakció, erről majd később is beszélnék picit részletesebben, ez direktben megtámadja nem csak a légző, gyomor, bélrendszert, illetve az idegrendszert, hanem például a szívizmot is, és gyakorlatilag ugyanazt lehet látni, mint egy szívinfarktus során, elhalnak a szívizomsejtek, és ennek megfelelően labor értékekben is ugyanazok a paraméterek, ezek a szívizom, elhalt szívizomból kikerülő enzimeknek a magas számát lehet látni. Megtámadja a májat, a vesét, ugye a vese de nagyon sok itt a kenézi kórházban is az intenzíves betegek közül hallottam, hogy sok művese kezelésre szorul, és ezáltal történik a méregtelenítése ezeknek a betegeknek, de a vírus, illetve az immunfaktorok megtámadhatják direktben magát az immunsejteket is, tehát amiknek szerepe lenne a vírus elleni védekezésben. Tehát látjuk, hogy a fehérvérsejtszám például lecsökken, azon belül is a limfocita, tehát a fehérvérsejteknek egy adott típusa, amely kimondottan a vírus elleni védekezésben szerepelnének. Tehát gyakorlatilag egy olyan állapot jön létre, hogy attól függően, hogy melyik szervet érinti, de sokszor szinte mindegyiket, ugye ezeknek a fenntartása, mesterséges pótlása, segítése történik, tehát hogyha ugye a tüdőt érinti a dolog, akkor nyilván lélegeztetni kell a beteget, hogyha a szívvel van gond, akkor a szívre, illetve az érrendszerre ható erekkel próbálják fenntartani mesterségesen a keringést.
májvédő gyógyszerekkel, a veseérintettség esetén, ugye már amit említettem, a művesek kezeléssel pótolják. Amit még be tudnak venni, ilyen súlyos állapotban, ugye már említett vírus elleni gyógyszerek, tehát hogy legalább a szaporodását próbálják meggátolni ezeknek a vírusoknak. A víruson átesett betegeknek ugye toborozzák ezeket a személyeket, hogy a plazmájukat is felhasználják, amiben már ott van a vírus elleni antitest, és nyilván ezek már célirányosan a vírus ellen tudják kifejteni a hatásukat. És van még egy elég szörnyű dolog, ami beindul ezeknél a betegeknél, hogy a véralvadás, illetve a véralvadás gátlásnak van egy megfelelő egyensúlya normális esetben a szervezetünkben. Tehát mindenkiben működik ilyen is, olyan is. Ez egyensúlyban van normálisan. Ezeknél a betegeknél a véralvadás irányába teljesen eltolódnak ezek a paraméterek, és hát leginkább elhalt betegek vagy meghalt betegeknek a boncolása mutatta ki, hogy tele van az egész szervezet, az összes szervnek a benn levő erek apró kis vérrögökkel, trombusokkal, tehát igen nagy dózisban kell ezeket a betegeket véralvadásgátlóval is kezelni. És amit mondtam, hogy nem csak a vírusnak a direkt hatása ez, hanem hallottunk már a televízióban is szakemberektől ilyet, hogy citokin vihar. És ez a citokin, ez is egy ilyen immunológiai paraméter, tehát úgy kell ezt elképzelni, hogy bekerül a vírus a szervezetbe, és a szervezet nyilván megpróbál ez ellen védekezni, tehát egy harcot indít, viszont az olyan felfokozott formában teszi, és valahol félresiklik ez az egész védekezés, olyan immunológiai faktorok, sejtes elemek szaporodnak fel, amelyek ilyen újabb gyulladásos paramétereket termelnek, és gyakorlatilag egy öngolt lő a szervezet, tehát a védekezés közben a saját sejteket, a saját emberi szerveket, sejtek ellen fog irányulni ez az immunreakció. Ez a citokin, ez is egy ilyen gyűjtő neve ezeknek az immunfaktoroknak, és ugye a citokin vihar, a vihar az sejteti azt, hogy ez mennyire agresszív módon és normális módon zajlik le ezeknél a betegeknél. A következő nagyon fontos kérdés, a veszélyeztetettek köre. Kik is igazán a veszélyeztetett körbe tartozók? Igen, hát érdekes, mert fiatalok is áldozatul eshetnek, tehát most is tudok ilyen 70-71 néhány a születésű betegekről, akik lélegeztetve vannak alapbetegség nélkül. De azért statisztikailag mégiscsak az idősebb korosztály az, aki leginkább veszélyeztetett. Ennek mi is az oka? Ugye a kor előre haladtával nem csak az immunrendszerünk, egyéb szerveinknek is a működése azért valamelyes csökken. Az immunitás mindenképpen. Egy érdekes megfigyelés, hogy az idősebb betegeknél azt tapasztalták, hogy a tüdőben, ugye az elsődleges, gyakran az elsődleges infekciónak a helyén, van bizonyos receptorok, amikhez hozzákapcsolódik a vírus, és azon keresztül jut be a sejtbe, ezeknek a száma idősebb korban megnövekszik. Ez egy érdekes megfigyelés. Tehát, hogy időseknél ezek a behatolási kapuk tárva vannak, és jóval könnyebben tudnak bejutni a sejten belőle a vírusok. A harmadik, meg hogy miért is az idősek, nyilván az idős betegeknél egyre több a krónikus betegség. És akkor itt viszont nem csak az idősek, hanem a fiatalabbak is, akik krónikus betegségben, annak is nyilván a súlyosabb fajtájában szenvednek, mindenképpen a veszélyeztetettek közé sorolandók, mik is ezek: szív- és érrendszeri betegségek, légzőszervi betegségek, aszma, ugye COPD, a dohányosok betegsége. Nyilván már azért itt is tisztázni kell, hogy ezeken belül is a súlyos betegek, akik jobban ki vannak ennek téve, tehát mondjuk egy egyensúlyban levő vérnyomás, tehát szedi a beteg a vérnyomást, és az a teljesen rendben van, vagy egy enyhébb aszmás beteg, aki szedi, használja a belégzőit, és egyébként gyakorlatilag majdnem tünetmentes,
nem ezekre gondolok, hanem tényleg a súlyosabbakra. Anyagcserebetegségek, például a diabétesz, ott is inkább ugye, ami nincs egyensúlyban, vagy már egy rakásszövődménye van a betegnek, májvese betegek, ugye eleve a műveselkezelésre, dialízisre járó betegek, daganatos betegek, különösen akik ugye kemoterápiát meg sugárterápiát kapnak, tehát ott teljesen egyértelmű, és még az immunbetegek, tehát az autoimmunbetegek is, akik a saját betegségüket úgy tudják egyensúlyban tartani, hogy mesterségesen, gyógyszeresen visszanyomják a betegeknek a saját immunitását, mert ilyen áron van egyensúlyban a betegségük. Nyilván ez most hátrány. Ami még egy nem betegség, hanem egy állapot, és sajnos ez is rizikó tényező, az elhízás. Tehát ezt kimutatták, hogy ez sajnos most ebben a tekintetben ez hátrány. A következő kérdés, hogyan érezhetjük magunkat egy picikét is biztonságban? Mit tehetünk? Hát elkeserítőek a mostani híradások, hogy mennyire szárnyal fölfelé tényleg a napi beazonosított betegek száma, az elhalt betegek száma, a lélegeztetetteké, tehát ez most tényleg nem egy jó időszak, ez sokkal súlyosabb most, mint a tavaszi volt. De azért jó lenne, ha nem csüggednénk, vagy nem a félelem uralná tényleg a mindennapjainkat. Azért abban mindannyian bízhatunk, hogy most az egész világ összes tudós csoportja tényleg arra koncentrál, hogy itt minél hamarabb meglegyen a megfelelő hatékony és biztonságos vakcina. Én is ebben bízom. Tehát ugye az idő azért szükséges, mert ezeket a vakcinákat ki is kell próbálni, tehát ezeket le kell teszteni, hogy hosszabb távon se legyen mellékhatás, és maga a hatása is megfelelő legyen. De az biztos, hogy mindenki erre koncentrál most, hiszen az egész világ most egy sors közösséget alkott, tehát gyakorlatilag mindenütt ebben bízunk, hogy ez minél hamarabb meg lesz. Na de addig is, hogy mit is tehetünk. Hát amit már tényleg hónapok óta hallunk a televízióban, tehát a felelősségteljes viselkedés. Ebben azért vannak sajnos rossz tapasztalatok. Tehát ugye a masznak a használata, a kézfertőtlenítések gyakorisága, a megfelelő távolságtartás, ugye ez is nagyon fontos lenne. Tehát ezeknek a szabályoknak a betartása. Én most egy picit talán hiányolom azt, ami tavasszal volt, hogy például az idősek védelmére nincsenek meg ezek az időkorlátok. Ha már nincs meg, akkor az időseknek is azt javasolnám, akinek nincsen segítsége, például bevásárlással kapcsolatban, hogy azért lehetőleg tényleg azokban az időpontokban menjenek elvásárolni, ne mondjuk munkaidő után, amikor dugig van minden üzlet, hanem egy délelőtt folyamán, vagy közel déli órában. Ugye a masznak a rendes használata, tehát hogy most is nagyon sokat látok, hogy tehát a szájat, orrot eltakarni, mert különben nem sok értelme van. Tehát igen, hogy felelősségteljesen viselkedjünk egymással. Még ilyen közösségi oldalakon most is nagyon sokszor látom, vannak még vírustagadók, és tehát ezeknek az embereknek nem sok alapjuk van, semmiféle tudás nincs a birtokákban, csak azt gondolják magukról, és ugye egy butaságot is fel lehet nagyon logikusan építeni. Egy baj van, hogy a tények azok teljes mértékben ellenük szólnak. És ugye a lakosságot is arra szeretném felszólítani, hogy azért észérvek alapján próbálják kiküszöbölni, vagy megválogatni azt, hogy kik azok a hiteles emberek, akiknek hisznek. Egyszerűen csak ezt tudom mondani, mert ha az ember bekapcsolja a televíziót, akkor az ott egész mást hall, és az a nagyságrendileg se tudom megmondani, hogy hány, mondjuk százezres, vagy nem is tudom hányan vannak azok a tudósok, akik egy nappal át éve ezen dolgoznak, hogy minket megvédjenek, vagy megmentsenek. És akkor ilyen különböző áltudósok jönnek a maguk teóriájával, tehát elképesztő számomra, és még mindig nagyon sokan áldozatul esnek ennek. Na, szóval ezeket
próbáljuk meg kiszelektálni az életünkből, mi az, amit még megtehetünk. Hát életmódbeli változások, vagy változtatások. Nyilván beszéltem ugye a obezitásról, tehát az elhízásról, hát most hip-hop ugye fogyni se lehet, de tény, hogy ez egy rizikófaktor, dohányzás. Na, ez még ugye egy másik, tehát hányszor mondom én itt rendelés során, és mennyit kampányolok ellene, inkább kevesebb sikerrel, de az biztos, hogy egy dohányos beteg, aki beszívja a káros anyagot, annak az immunrendszere az állandóan munkára van késztetve, tehát sakban van tartva, így ahogy az előbb is mondtam, meg van dolgoztatva, le van terhelve. Na most ez is nyilvánvaló, hogy nem egy előny. Úgyhogy itt az alkalom letenni. Hát mind táplálkozásban természetesen, amit általában is el szoktunk mondani, a mozgásban, tehát nagyon sok mindent be lehet vetni itt az életmód változtatás kapcsán. Ami még nagyon fontos, és szerintem tehát én magam is C-vitamin, D-vitamin, nagy dózisban. A C-vitamint azt nem feltétlenül fontos tabletták formájában bevenni. Most is láttam egy nagyon jó kis receptet, gyömbér, citrom, méz, elegyét összetúrmixolni, még lehet, hogy én is meg fogom magamnak csinálni, és akkor nem tudom, egy-két-három kanálkával naponta bevinni, tökéletes. Vagy kivit, vagy tényleg ilyen magas C-vitamin tartalmú dolgokat. A D-vitamin viszont az, amit most természetes formában nem tudunk egyáltalán bevinni, hiszen a nap is alig pislákul mostanában. Nem tudunk annyi tojás se, vagy D-vitamin tartalmú dolgot megenni, ami elegendő lenne erre, és itt is inkább a 4-5 ezer nemzetközi egységes, tehát a magas dózisút javasolnám. Azt is olyan oldott formájában leginkább, tehát nem ez a tablettás, hanem ami ilyen oldott, ilyen lágy zselatin kapszulában van. És ez viszont kimutatott tény, tehát intenzív osztályokon azokat a betegeket, akik magas dózisú D-vitaminnal is kezeltek párhuzamosan, jobbak lettek az eredmények. Tehát a kezelési idő az lecsökkent. Úgyhogy hát lényegében ezek, és még a védőoltás. Ugye ezt is szoktuk mondani, különösen a krónikus betegeknél, idős betegeknél, ettől függetlenül is korábbi években is, hogy érdemes most beadatni az influenza elleni, illetve akár a tüdőgyulladás elleni vakcinát. Az elmúlt években én sem éltem ezzel a lehetőséggel, az influenza ellenit most megigényeltem, tehát az egész család beleszóltva, hogy miért. Eleve, tehát én is estem már át influenzám, meg szerintem nagyon sokan. A napokig tartó lázas állapot, a gyengeség, a fáradékonyság, izomfájdalom, tehát gyakorlatilag napokra le tudja dönteni a lábáról az embert, és ágyba fekvő lesz, és ugye egy-két hét alatt lehet valamilyen szinten rendeződni, de az egész biztos, hogy az immunrendszer az nem fog hip-hop visszatérni, tehát az immunitásunknak, az immunrendszerünknek egy ilyen infekció után biztos, hogy több hét kell, amíg visszatér a normál, viszonylag normál kerékvágásba, tehát abban az időszakban megint csak fogékonyabb lesz egy újabb, akár a COVID infekcióra. Szóval én lényegében ezeket tudnám elmondani, és most tényleg, hogy ne a félelem uralkodjon rajtunk, hanem az, hogy az áltudósokat kiszelektálni, nem is figyelni rá, és betartva a szabályokat, bízva abban, hogy azért ez a vakcina csak el fog jönni, és hogyha tényleg életmódbeli dolgokat is beviszünk, amiket az imént elmondtam, élünk a megelőzés lehetőségeivel, akár a vakcinákkal, akkor mégiscsak remélhetjük, mert én is ezt teszem, hogy remélem, hogy megúsztuk, és akkor akár jövőre már kicsit más hangulatban tudunk ezekről beszélgetni. Legyen így, kedves doktornő, én nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Önöket pedig, kedves nézőink, arra kérem, maradjanak továbbra is itt a Hajdúböszörményi Városi Televízió műsoránál.